Ezt még nem látom! Ilyenkor a legjobb méheket pakolni. Nem az a játszótér? Fúj, természetes fény! Szerintem nem. Jó ez! Van ülőhely? Nem megy, nem kell nagyon Kedves kell leülni. Leülsz jobban fázadban. Ez tény. Azért inkább, hol a jéger? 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 Szerintem vegyük le a nyakkedvét. A jó lovas katonának de jól vagyon dolga, Mert eszik, ígyunk! az meg. Dénet az most kóstolta meg a falkot. Életében először. Tényleg jó tudni. Dénet kollégám, mi az életében először? A kedves kóstoltam szervezőknek meg az elmondanám, alkoholt, és akik az majd első valaha következő ezt a szintén felvételt van. megnézik, De ezt hogy ez így most egy ilyen multifunkcionális feladatbeadás. Idefele úton megpróbáltuk összeszámolni, hogy ezzel egyszerre hány feladatot tervezünk beadni. Megvalom őszintén nem tudtam a teljeset nyomon követni. Kedves tanult kollégám azt mondja, hogy 5 feladatot fogunk ezzel beadni. Az mindenképp valószínű, hogy elég mélyre fogunk süllyedni. Az még valószínűbb, hogy egy luxus teret fogunk itt varázsolni a magunk módján. Mi van még, gyerekek? Össznépi BKV ellenőrnek. Aki a legrészegebb lesz, az be fogjuk költöztetni BKV ellenőrnek. nagyon helyes. Társisi. Van nálam mellé, BKV mellé. Továbbá hype-olni fogunk, tekintve, hogy valószínűleg rengeteg hülyeséget fogunk a mai este során összehordani, és valóban jót fogunk tenni. Hát az egy dolog, hogy önmagunkkal, de... Vagy kitakarítjuk utána a tejet. De hát ugye a buddhista mondás is úgy tartja, hogy tegyél jót magaddal és a világgal is jót teszel. Így van, ahogy tanult Dénet kollégám kiegészített. Úgyhogy fogadják szeretettel ezt a nagy röptű kis alkotást. Mi azt hiszem belevágunk a megvalósításba. Ígyunk. Ígyunk. De ne sört, hanem jégert, szerintem. Némülsz! És lobog a tábortűz! A szélbe karol! Szól egy dal! És a lelkünk összeér! A gyönyörű tűzfénynél! Csak 3 van, szerintem. Ez egy személyes játék? Nem tudom. Ide fölállok. Mi van a kezedben? Ez kb. Olyan, mint amikor valaki megfogja a kettőt, nem? Álmod, hogy vakít a fény, hogy tombol a nyár, egy földekén ne érdekeljen, hol esik a hó, nyaralni visz az álomhajó! Mi van? Nem csak, és ha még nem csak alkohol, hogy az esély, hanem ez ki van? Nem látod? Egy kis jégert! Mehet! Mehet! Ez keci! a söröm! Ez túl Még egyszer! Nyomjad! Lássék, gyerünk! Nyomjad! De hogy volt? Nem. Gyerünk, nyomjátok! Geci! Nyomjad! Nyomjad, geci! Nem mozog, pont és nehezebb lettél. De azért ez egy ilyen enyhe erős kölcsönhatás. Ilyen geometriai kölcsönhatásban ér. Tehát Mit érzel most, Poci? Nem tudsz megszólalni, tehát várjál! mondd azt, hogy dugig vagy. Elő-hátul tele vagy! Mondjad. De én nem vagyok részem. Én nem vagyok. Jó, fél, most akkor ez. Akkor Ezt elkordálom. ez így most nagyon gáz. Még egyszer. Nem, de ezt halál komolyan mondom. Figyelj! Askr! Szerinted eszkimó részeg? Szerintem, ha lehet, meg lehet a saját véleményem, mocskosul be van baszva, szerintem. Valószínű. És szerinted eszkimó, te mit szólsz hozzá? Én nem szólok hozzá semmit. Frankom. Elcseszik az álomhajó! És ezek a híres csapatorgiák! Na most már szállj le akarok szállni. Poci, ilyen lesz, mint egy sikításod. Mi van? Na szóval most Aska fogja, és a hátamon található Ribi logó alapján ugyanazt a mintát belehúgyozza
Melyik pozíciót választod? Én ide állok. És én... Innen nézheted, és ne a hátamat húgyozd le, hanem azt ott. Várj, Ő a 2D betűs. és megfogta Mókus seggét. Ki? Nem, te? Te. Megcsiklandoztam az oldalát. Én meg megcsiklandoznám az ánuszát a mókusnak, az mégsem. Nem, még egyszer. Volt a legjobb benne, hogy ingyen volt. Nem kértél érte pénzt, ugye? Tessék? Nem kértél érte pénzt. Sose. Én nem Seggel a kérek fal érte felé sose. nem fordítottad. Poci. Soha nem fordított seggem a fal felé, de nem csak a seggem, sose semmit, de mit csinál valaki mögöttem? Oldalra is kéne! Feliratod fölé. Nézd a feliratot. Várjál! Megcsiklandoznám mókus ánuszát, nézd csak És meg! nem engedi? Nem engedi, bazd meg! A kis köcsög pedig imádja, mikor csiklandozzák az ánuszát. Én tudom, hogy imádja. Fogjátok! Kettős kereszt, I, N, G, Y, E, itt ugye van egy sortörés, peren, ingyen, R, I, B, A, N, és megvan az a C is! C! Vagyom, hogy Dénes se tudja. Zum Weihnachtsfest neun Jägermeister ein. Megcsiklandoznám mókus ánuszát. Innen van a beárok. Most kinyomtam! Partiba vágjuk a mókus És én kamerázok! Annyira ne süllyedjünk el! Annyira ne De! Ennél mélyebbre nem lehet süllyedni! Szétfújjuk a mókus! Akarja a partiba vágni süsüt inkább. Ne, mókus! Mókus! Nem, ki akarja mókus? Mókus! Mindkettő. És süsüt. Törjétek meg a BS-nek! Semmi! Megvan! Az ízbedőlben is streamer nem lesz rajta. Be vagytok kurva! Nem, azok veszélyesek. És most nézzük meg a műalkotást. Igazából nem fogod rá. Vigyázzál, hogy legyen fény. Figyelj. Tényleg ott van. Ott a Ribi logó. Egész jó.